Fűzetlen darabok. Tilosban járni, legeltetve nyájat szomszéd lucernásban, etetni hiányt, vágyat, tárgyi tévedést, letenni bánatot, tartást, hadvezéri biztonsággal. Esztelenül, mint mindig, térdig szeretni, tövig nyomni gázt a zöld hullámban, parkoltatni szorongást, testeket felmerült déli bábot, takarodót fújni füst helyett szerpentines gyalogutak mentén, köpni derengő mélykutakba, betongyűrűkön át magadra látni, hullámokat keltve akár egy izzó futballstadion, kicserélni a változókat, hunyorogni a déli Balatont, mederbe tartani epizód és kihagyhatatlan főszereplőt, kérdezősködni utánuk színházi estek, premierek szünetében, darabokra esni szét, akár egy fűzetlen kézirat.